Sziasztok, Helena vagyok, és ez itt az én könyvtáram. Ez pedig itt a januári jelentés, ami azt jelenti, hogy már is eltelt egy hónap ebből az évből. Na és ki tartja még a fogadalmat? Most pedig jöjjenek a januárban olvasott és megvásárolt könyvek. Januárban összesen 3 könyvet sikerült elolvasnom, ami a MOL szerint 1550 oldalnak felel meg mindösszesen. Ezek közül az első, Alicia Munoz-tól a Nincs több veszekedés című kötet volt. Ezt a leginkább úgy tudom jellemezni, hogy pszichológiai téma és párkapcsolati önsegítő könyv, talán ez mondja el a legjobban, hogy mi is ez. 52 esetet dolgoz fel, valós eseteket, természetesen a pároknak a neveit megváltoztatta. Az ő példájukon mutatja be a párkapcsolatokban előforduló, veszekedésekre okot adó problémákat, megoldást is kínálva rájuk, illetve az esetleírások után 20 perces gyakorlatokkal is szolgál, mint a párbeszédekkel együtt. Nagyon hasznos dolgokat mutat meg ebben a könyvben. Nagyon-nagyon jó szívvel tudom ajánlani mindenkinek tulajdonképpen, aki párkapcsolatban van, mert nem hiszem, hogy van olyan kapcsolat, ahol nincs néha egy kis zűr, és abban is nagyon komolyan hiszek, hogyha megtaláljuk az okokat, illetve a saját viselkedésünkre tudatosan rálátunk, és megpróbálunk az ellent tenni, hogyha nem jól reagálunk dolgokra, akkor egy sokkal jobb életet tudunk élni, és nem csak saját magunkat könnyebb elviselni, hanem másoknak is minket, illetve nekünk is a másikat. 4,5 csillagot adtam végül a könyvre. A fél csillagot a párbeszédek miatt vontam le, mert elég esetlenre sikerültek szerintem, így senki nem beszél, ahogy itt ebben a könyvben le van írva, bármennyire is legyen tudatos. Én még tényleg senkit nem hallottam így megfogalmazni, akár egy kérdést, vagy akár egy választ, még egy köszönömöt sem, és nem valószínű, hogy én valaha így fogok fogalmazni. Ennek ellenére tényleg egy nagyon szuper olvasmány, és nem elég egyszer elolvasni, hanem ez az a fajta könyv, amit többször levesz az ember a polcról, és belelapoz, hogyha szüksége van rá. Ezután egy nagyobb lélegzetvételű olvasmány következett. Stephen King-től a Dumaki. Ez egy igazi féltégla a maga 720 oldalával. Nem is igazán akarok róla sokat beszélni, mert egy külön videó is készült róla a múlt héten. Nagyon röviden, Edgar Fremantle egy építkezési vállalkozó balesetet szenved, amelyben elveszíti a jobb karját. A házassága a lábadozása alatt tönkre megy, az orvosa pedig azt tanácsolja neki, hogy váltson környezetet, és ha volt valami régi hobbija, akkor azt próbálja meg újra felvenni, hát ha segít. Ezért elköltözik a floridai Dumakire egy rózsaszín behemótnak titulált házba, és újra kezdi a rajzolást és a festést. Természetesen, mivel Stephen Kingről van szó, ez nem ilyen egyszerű, titkok, mindenféle természetfeletti események történnek, és még a sikertörténetet is képes úgy tálalni King, hogy egyfolytában azt várjuk, hogy na mikor szabadul el a pokol, és mikor történik valami őrültség. Nagyon-nagyon élveztem ezt a könyvet, és ha időnként nem kellett volna letennem, mert annyira álmos voltam éjszaka, akkor sokkal hamarabb is elolvastam volna, mint bő 2 hét. Jó szívvel ajánlom. Ennél többet viszont tényleg nem mondok róla, akit érdekel, az tekintse meg a saját kis videóját. A harmadik Chris Cartertől a One by One című kötet volt. Ezt most csak így fogom tudni nektek megmutatni, amint felébred a Kindle, és nagyon remélem, hogy látszik és nem fénylik. Magyarul ezt Halállista címmel ismerhetitek, és lehet, hogy többen így fogjátok tudni. Ez a Robert Hunter sorozatnak az 5. része már, így aki eddig eljutott a sorozatban, az eléggé ismeri Carter írói stílusát, illetve ezt nagyon jól lehet már tudni, hogy Cartert miért is szeretjük annyira. Ez a kötete nekem sokkal nagyobbat ütött, mint az előző, pedig az sem volt rossz. Itt a gyilkosságokat, amelyek Carterhez híven elég brutálisak, mert megint egy valóságsós köntösbe bújtatja bele. Természetesen minden metódus
teljesen különböző, és mindenki kedvére kiválaszthatja azt, amelyik módon a legkevésbé szeretne távozni az élők sorából. Számomra a legmegrázóbb a harmadik gyilkosság volt, amiben olyan szinten bele tudtam érezni magam, hogy minden tagom fájt, és azzal a tudattal kellett elmennem a másnapi edzésre, hogy nagyon jól ki fogom csavarni magam én is. Ennél többet spoiler nélkül nem fogok tudni elmondani. Egyébként ez a metódus engem a fűrész 3-ra emlékeztetett, abban lehetett látni egy nagyon hasonló szerkezetet, illetve a modus operandi is eléggé a fűrész 3-at idézte fel bennem. Elképzelhető, hogy Carter vett némi ihletet a filmből, ezt egyszer meg kellene tőle kérdezni. A szereplői továbbra is eléggé kétdimenziósak, Robert Hunter még mindig zseni, Barbara Blake kapitány még mindig nem tudom, hogy miért van ott, annyira buta kérdéseket képes feltenni az a nő, hogy ez valami elképesztő. Garcia-nál láttam valamennyi kis fejlődés, mert nem annyira kis szerencsétlen szegényke. Vannak már jó meglátásai, jó ötletei, de tényleg abszolút fejlődőképes. A történet pedig eléggé kiszámítható most már így ennyi kötet után. Lehet tudni, hogy mi az, ami vakvágányra fogja vinni a nyomozást. Akkor is, hogyha ezúttal Carter megpróbálta az olvasókat egy kicsit lépre csalni a gyilkos kilétét illetően, nem kell neki bedőlni. Illetve azt is lehet már tudni, hogy körülbelül mikor fognak egy olyan pontra eljutni a nyomozásban, amikor már tényleg fognak valamennyit előre mozdulni, amikor megtörténik az összekapcsolódás, és természetesen mindenek úgy kell alakulnia, hogy a végén Robert Hunter legyen a hős. Így van, Albusz, egyetértesz? Azt hiszem, igen. Minden esetre nekem nagyon tetszett ez a könyv. Az elolvasása azért tartott ilyen hosszú ideig, mert a buszon cipeltem magammal, január 8-ától kezdődően, és csak a Dumaki befejezése után avanzsált éjszakai, esti éjszakai olvasmánnya, és így belegondolva nevettem is magamon, hogy egyszerre voltam képes Stephen Kinget és Chris Cartert is olvasni, majd lecserélni egyiket a másikra, aztán meg csodálkozom, hogy rosszul alszom, vagy esetlegesen lehetetlen álmaim vannak. Mindegy. Ez már egy másik történet. 4,5 csillagot adtam a könyvre a Mojon. A fél csillag levonás a kétdimenziós szereplőknek szól igazából, és a kiszámíthatóságnak ennek ellenére nagyon élveztem, úgyhogy hamarosan el fogom olvasni a következőt is. Most pedig áttérnék a megvásárolt olvasmányokra. Ezek közül kettő az évelei jutalomkönyv. Az évelei rövid videóban meséltem nektek egy kihívásról, amit már évek óta csinálok. Minden olvasott könyv után egy kisebb összeget elteszek, és az így összegyűjtött pénzből a következő évelején megjutalmazom magam annyi könyvvel, amennyi ebbe a keretbe belefér. Idén két könyvet tudtam belőle venni, ebben segítségemre volt a Libri akciója is, mert a második kötet féláras volt. Az egyik ilyen könyv Bret Easton Ellis-től az Amerikai Pszichó, amelynek a filmváltozatát nagyon sokan dicsérik, én pedig beismerem műveletlenségemet, mert még azt sem láttam, de az ajánlások miatt biztos vagyok abban, hogy akár a könyv, akár ha majd megnézem a filmet, tetszeni fog nekem, így bátorkodtam megvenni. A másik pedig, amit megszereztem, Daniel G. Amen-től a Ne dőlj be az agyadnak, ez is egy jó kis pszichológiai témájú könyv, mostanában elég sok ilyen könyvet olvasok, nagyon érdekel a téma, úgyhogy biztos, hogy hamarosan erre is sort fogok keríteni. Ezután következett Dodd Hutchisontól az eltűnő évszak, amiről meggyőződésem volt, hogy még a későbbiek folyamán fog csak megjelenni. Véletlenül láttam meg a könyvesboltban, amikor éppen ajándékot kerestem. Nem magamnak, természetesen. De ha már ott voltam, akkor elhoztam. Ezt már említettem korábban, hogy a gyűjtő sorozattól, aminek ez a negyedik része egyébként, eléggé tartok, mert az első kötetet nagyon szerettem, a másodikról pedig annyi negatív kritikát olvastam, hogy egy kicsit félek a folytatástól, de valamikor majd sorra fog kerülni ez is.
A negyedik beszerzett könyv Pratkins és Aronson könyve a rábeszélőgép, szintén pszichológia, a meggyőzés erejéről, amellyel élhetünk és visszaélhetünk a mindennapokban. Ez egy elég régi kötet, használtan sikerült beszereznem. A figyelmemet egy képzésen hívták fel rá, akkor is már nagyon érdekelt, és felírtam magamnak, hogy egyszer szeretném elolvasni. Most januárban pedig szembe jött velem a Molyon egy eladó példány, és azonnal le is csaptam rá. Erre is sort fogok keríteni szerintem a közeljövőben. A soron következő szintén egy használtan vett kötet, Karin Slaughtertől a Bőr, ami sorozat hatodik része, az előző öt kötetet egyben sikerült, szintén használtam megvennem valamivel korábban, lehet, hogy egy éve is megvan, akkor a hatodikat nem sikerült megszereznem. Sajnos nem jut eszembe a sorozatnak a címe, akármennyire is gondolkozom, de a leírásba bele fogom írni. Teljesen ismeretlenül vettem meg az előző kötetet, és így a hatodikat is, ha már egyszer az előző öt megvan, igazából nem hagyunk így ilyen szinten félbe sorozatot. Egyet értesz? Látom. Nem tudom, hogy mikor fogok rá sort keríteni, ilyet már nagyon sokszor mondtam, de egyszer biztos. Az utolsó szerzemény pedig John Cure-tól a Gonosz új arca, amit azért szereztem be most, mert valakinél láttam, és eszembe jutott, hogy hűha, ez az egy még nincs meg az írótól, így nagyon gyorsan meg is rendeltem. És az álomgyermek megint egy szép napot szerzett nekem egy jó kis meglepetéssel azzal, hogy a dedikált könyvet kaptam, úgyhogy nem is tudtam róla, itt van, nagyon boldog voltam. A könyvjelzőt pedig azért láthatjátok benne, mert éppen most ezt olvasom, és körülbelül a harmadánál tartok, eddig nagyon-nagyon tetszik. Ha nem lennének mindenféle egyéb kötelezettségeim, nem kellene kétszer mondani, hogy maradjak itthon és olvassam. Ennyi volt tehát a januári jelentés, ha bármelyik könyv ismerős nektek, írjátok meg kommentben a véleményeteket róla, ha pedig tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, terjesszétek az igét, vagy iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!